Kedves vendégeim, nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket. Köszönöm, hogy ránk szentelték értékes idejüket advent első vasárnapján. Köszönöm, hogy megtisztelték a Gaudium Carminis Kamarakórus 25 éves évfordulójára rendezett délutáni koncertet. És köszönöm, hogy ilyen mosolygós arccal néznek előre, mert ez csak a jót, remélhetőleg a szeretetet jelenti. A mai est vendégei, akiknek szintén megköszönöm, hogy velünk tartanak és gazdagítják műsorunkat, a Péceli Női Kar, egy kapcsolatos műsorunk. Tápió Szecsőről a Szatmári József Kamara Kórus, Arai Ajaka, nem tudom, jól mondom, de már olyan sokat hallottam, hogy biztos. Zongora művész, igen, az már ki fog kerülni. Az Iseszegi Asszony Kórus. A Klapka György Általános Iskola gyermekkara. Fodor Miklós és Fodor Péter. Ágoston Bori már itt próbált az elején, de ő a meglepetés. Egy kicsit személyeskedem a 25 év kapcsán, talán megengedhető. 1990. szeptemberében kerültem én ide ebbe a házba, és október 1-én a Zene Világnapján Kovács Gézán és Surman Mária megalakított egy olyan női kórus, a helyi intézményekből, óvodákból alakultak. Természetesen az Zene Világnapján. Biztosan azért van ez, hogy már 25 éve töretlen lelkesedéssel és egyre nagyobb sikerekkel tudnak bemutatkozni országosan is. Jó érzés kimondani, hogy az első adventi rendezvény már hagyományokra épül. Tehát mindig, minden évben, most már a Gaudium Carminis Kamarakórus záró karácsonyi koncertjével kezdjük az adventi rendezvény sorozatot. És ennek nagyon örülök, mert ennél ünnepélyesebben adventhavát nem kezdhetnénk. Szép tündérország támad föl szívemben, ilyenkor decemberben. A szeretetnek csillagára nézek, megszáll egy titkos, gyönyörű igézet, ilyenkor decemberben. Érezzék jó munkat! Jó estét kívánok! Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, és külön szeretettel és tisztelettel köszöntöm a Gaudium Carminis Kórust. 25 év nagyon nagy idő. Kórusok alakulnak, kórusok eltűnnek a feledés homályában, de nem ez történt szerencsére a kórussal. Sikert sikerre halmoztok. Ennek oka az, hogy vezetőjük Surman Marika, akit az elhivatottság, a szakmai tudás jellemzi, és olyan hölgyek tartoznak a kórusba, akik a zenét, az éneket szeretik, és azt magas színvonalon művelik. Ha én visszagondolok arra, hogy mikor találkoztam velük először, hát ez bizony még Streng Ferencné igazgatósága alatt történt, amikor ott próbáltatok az épületben esténként, és mi pedig, amikor későn mentünk haza, sokáig benn voltunk, megálltunk a terem előtt, és hallgattuk a kiszűrődő énekeket. Azóta is, ha tudok, mindig eljövök a rendezvényeitekre, nagyon-nagyon büszkék vagyunk rátok, nagyon örülünk annak, hogy is a Szegnek van ilyen kórusa, és én az elkövetkezendő évekre nagyon sok sikert,
jó egészséget kívánok, és hát szeretném, ha 25 év múlva ugyanígy itt találkoznánk. Köszönjük, hogy vagytok. Dunáról fúj a